A suliban. Remegtem. Mindenem remegett. Csak álltam és álltam a suli előtt. Nem mertem bemenni. Körülnéztem. Nem sok embert láttam, és azok is csak tanárok vagy szülők lehettek. Már be kellett volna mennem, de nem mentem. Észrevettem egy fát. Oda mentem és leültem a tövébe. Gondolkoztam. Körülbelül 15 perc múlva arra eszméltem, hogy valaki hozzám szólt. Jó reggelt, hölgyem, hogy hívják? Kérdezte. Felnéztem. Egy idős úr állt felettem. Felálltam a földről, csak hallgattam, nem szóltam semmit. Melyik osztályba jársz? Miért nem vagy órán? Még mindig nem szólaltam meg, csak néztem és néztem rá. Rendben, ha így állunk, akkor csak annyit mondok, hogy én vagyok az iskola igazgatója. Förmet rám. Jó napot, igazgató úr! Sajnálom, hogy nem válaszoltam, nem vagyok valami jól. Kértem bocsánatot lehajtott fejjel. Nagyon elszégyeltem magam. A nevem Emma, mondtam. Te vagy Lizának a barátnője? Kérdezte. Igen, igazgató úr. Megfogta a kezem, és elindultunk az épületbe. Tele volt a folyosó. Mindenki engem bámult. Lehajtott fejjel mentem végig a folyosón. Szégyeltem magam. Tudtam, hogy mindenki meg fog bámulni, és mindenki kérdezgetni fog, és még ez is itt van, hogy igazgatói kísérettel kell bemennem a saját iskolámba. Meglepődtem. Senki nem röhögött. Egy-két ember összesúgott. Hallottam, mikor mondja az egyik a másiknak, hogy ez Emma. Volt, aki visszakérdezett a másiktól, hogy az az Emma? Tudtam, hogy ez lesz. Fel voltam készülve rá. Elértünk az igazgató irodához. Bementünk. Ekkor engedte el a kezem az igazgató. Tudom, hogy ki vagy. A kezedet csak azért fogtam meg, hogy tudd, a védelmem alatt állsz, mondta. Köszönöm, igazgató úr, ez nagyon kedves, mosolyogtam rá. Nem kell itt jópofizni, förmet rám. Elnézést, hajtottam le a fejem. Nem szólt semmit, csak bólintott egyet. Behívta a titkárnőjét, és ráparancsolt, hogy keresse elő az anyagom, és nézze meg, melyik osztályba járok. 5 perc múlva vissza is ért. Megmondta, melyik osztályba járok, ki az osztályfőnököm. Ezután elmagyarázta, merre található a terem. Az igazgató csak intett egyet, hogy menjek be az osztályba. Köszönöm, mondtam, miközben bólintottam. Kiléptem az iroda ajtaján. Megkönnyebbültem. Üres volt a folyosó. Sehol senki. Elindultam az osztályom felé. Lassan haladtam, pedig sietnem kellett volna. Elértem a teremhez. Megálltam az ajtó előtt. Körülbelül 2 percig álltam ott. Vettem egy nagy levegőt és bekopogtam. Kinyitottam az ajtót és beléptem a terembe. Mindenki engem bámult. Azt hittem, elájulok. Jó napot, tanárnő, köszöntem. Jó napot, hogy hívnak? Kérdezte. Emma vagyok, válaszoltam. Üdvözöllek az osztályban, köszöntött. Ezután kezet nyújtott és bemutatkozott. Körülnéztem. Észrevettem egy üres padot a leghátsó sorban. Lassú léptekkel elindultam, hogy leüljek oda. Miközben haladtam, a padok között az osztálytársaim elkezdtek nekem kérdéseket feltenni. Tényleg elütötte Lizát egy kocsi? Hogy van? Hogy vagy? Rengeteg kérdést tettek fel, de nem szóltam semmit, csak lassan hátra mentem, hogy leüljek. Egyszer csak meghallottam, ahogy az előttem ülő csaj odasúgja a padtársának, hogy reméli, megdöglik a csaj. Felkiáltottam és ráütöttem az asztalra, miközben felugrottam a helyemről. Nem is ismered? Mindenki engem nézett. Nem szóltam semmit, csak felkaptam a cuccom és kiszaladtam a teremből. Bementem a mosdóba. Leültem az egyik fülkében. Felhúztam mindkét lábam, és átkaroltam mindkét kezemmel. Elkezdtem sírni. Szenvedtem. Csak ültem és sírtam. Elég sokáig. Még a csengő hangját se hallottam meg. Arra eszméltem, hogy bejöttek a mosdóba. Megtöröltem mindkét szemem, és kimentem a fülkéből. Megmostam az arcom. Ekkor belépett a 2 csaj, akik miatt kirohantam a teremből. Megláttak, és elkezdtek röhögni rajtam. Na mi az, abba hagytad a sírást? Kérdezte az egyik. Mi között hozzá? Kérdeztem visszaordítva. Ne sírj, majd csak jobban lesz, vagy meghal. Így is úgy is lesz valami, válaszolta gúnyosan. Kirohantam a mosdóból. Hallottam, ahogy röhögtek. Haza akartam menni. Elindultam a kijárat felé, de akadályba ütköztem.
Az iskola portása a helyén volt. Nem enged ki senkit, amíg még órái vannak. Oda mentem hozzá, és elmondtam neki mindent. Liza balesetét, a kórházban a liftes dolgot, stb. Mindent. Azt mondta, menjünk el az igazgatóhoz, és őt kérdezzük meg, hogy hazamehetek-e. Nem engedett haza. Azt mondta, emiatt nem hagyhatom ki az iskolát. Sajnálja, ami történt, de ettől függetlenül be kell járnom. És hozzátette még, hogy menjek be az osztályba, és nem merjek még egyszer kijönni óra alatt. Visszamentem az osztályba. Senki sem szólt. Semmit. Csak néztek. Ez volt az utolsó órám. Gondoltam, hogy ezt már csak kibírom. Nem tudtam az órára és a tananyagra koncentrálni. Csak ültem a padban, és néztem magam elé. Egyszer csak arra lettem figyelmes, hogy kicsengettek. Megvártam, még mindenki kimegy a teremből. Ezután kimentem én is, hogy elinduljak hazafele. Kiértem az iskola udvarára. Ekkor valaki utánam kiabált. Emma! Hátrafordultam. Erik volt az. Meglepett, hogy egész nap nem láttam. Szia, Erik, válaszoltam. Mi újság, hogy vagy? Kérdezte. Meg vagyok, köszi, és te? Kérdeztem vissza. Hazakísérlek, ha nem bánod, kedveskedett. Beleegyeztem. Jól esett a társasága. Szerettem a közelében lenni. Elmeséltem neki, hogy milyen napom volt a suliba. Meghívott egy kólára, de vissza kellett utasítanom. Szívesen elmentem volna vele, de mennem kellett a rendőrségre anyámmal. Megérkeztünk hozzánk. Köszönöm, hogy hazakísértél, mondtam. Igazán nincs mit, örülök, ha jobb kedved van, válaszolta. Megölelt, és elindult hazafele. Jó volt érezni az illatát. Mikor beértem a házba, láttam, hogy anyám még nincs otthon. Úgy döntöttem, hogy felhívom Robertet. Oda mentem a telefonhoz. Tárcsáztam a számot. Csörgött és csörgött, de nem vette fel. Leraktam a kagylót. A mobilszámát nem tudtam. Körülbelül 20 perc múlva ismét megpróbáltam, de ismét semmi. Leültem a kanapéra. Ránéztem az órára. 15 óra volt az idő. Nagyjából másfél óra volt még, mire anyám hazaér. Felálltam, és kimentem a konyhába. Elővettem egy bögrét a szekrényből, és teleengedtem vízzel. Beraktam a mikróba megmelegíteni. Elkezdtem gondolkodni. Most Erik járt az eszembe. Arra lettem figyelmes, hogy jelzett a mikró. Lejárt. Kivettem a bögrét. Belelógattam egy tejafiltert. Aztán raktam bele cukrot, meg citromlevet. Leültem a konyhapulthoz. Megérkezett anyám. Ekkor tűnt fel, hogy másfél órán keresztül ittam a teát. Szia, kicsim, hogy vagy? Szólalt meg, majd odajött hozzám és puszit adott. Szia, anya, iszonyatos napom volt, de majd elmesélem, most hagyjuk kérlek, válaszoltam. Rendben, kicsim, átöltözöm, és menjünk a rendőrségre. Okés, anya. Felment az emeletre. 20 perc múlva lejött a földszintre. Rám nézett, és mondta, hogy indulhatunk. Anya, Kevin mikor jön haza? Kérdeztem. Ma hozom haza. Ha végeztünk a rendőrségen, elmenjünk érte, válaszolta mosolyogva. Kimentünk, beszálltunk a kocsiba, és elindultunk. Mikor odaértünk, sietve szálltam ki a kocsiból. Siettettem anyámat. Minél előbb túl akartam lenni az egészen. És reméltem, hogy elmondják, mi történt pontosan. Beléptünk az épületbe.